Sok szeretettel köszöntök ismételten mindenkit. Hát a mai rész az ugye az előzőnek, hát lehet nevezni a folytatásának, vagy előzményének, Isten igazából. Tehát ugye az előző rész arról szólt, hogy miként lehet felkészíteni az autót egy hosszabb útra. És mint mondtam, nálam ennek keretében történt meg a vízpumpának a cseréje, illetve más alkatrészeknek a cseréje, és erről fogok a mai részben beszélni. Kezdjük az előkészületekkel. Ahhoz, hogy ezen az autón le lehessen cserélni a vízpumpát, nem muszáj mondjuk ezzel kezdeni, meg nem muszáj egyáltalán megtenni. Én leeresztettem a hűtőfolyadékból valamennyit, ugye nagyjából 2 litert, ami bebizonyosodott, hogy kevés volt, tehát ennél többet kellett volna. Igazából, ha nem ereszti le az ember, nem tragédia, ugyanis a pumpa levételénél ki fog folyni az a mennyiség, aminek ki kell folynia, csak ha leengedjük arra a szintre a hűtőfolyadékot, vagy a megfelelő szintre leengedjük a hűtőfolyadékot, abban az esetben nem fog olyan nagy mennyiség kifolyni, így hát nem dzsúvázza össze a motort. De mint mondtam, tehát esetemben is ez a 2-2,5 liter ez kevésnek bizonyult, tehát viszonylag sok kifolyt. Ahhoz, hogy ezt a hűtőfolyadékot le lehessen engedni, ahhoz szükség van arra, hogy az alsó burkoló lemezek közül az elsőt leszerelje az ember. Nem egy bonyolult feladat, a hűtőnek hát szemből nézve a jobb oldalán ott van egy leeresztő csavar, azt kitekerít, tesz rá egy csövet, ott az ott lévő csapra, és szépen le lehet engedni a vizet. Következő lépés ugye a motorburkolatoknak az eltávolítása. A felsőt is el kell távolítani, illetve a motor előtt van egy burkolat, ami pedig a szíjat védheti talán, vagy attól védi meg az embert, hogyha benyúl, akkor ne kapja el a szíj a kezét, nem tudom, hát járómotornál nem nagyon kell ilyen helyekre nyúlkálni, szerintem, de mindegy. Ott is van egy burkolólemez, azt szépen le kell venni, majd utána hozzá lehet férni ennek a burkolólemeznek a tartójához, ami pedig a főtengely szíjtárcsa előtt helyezkedik el. Ezt szintén le kell csavarozni, máskülönben a szíjat nem fogjuk tudni levenni. Ha lecsavaroztuk ezt a burkolatot, onnantól kezdve hozzáférünk a hozbordás szíjhoz. Esetemben ezt is cserélni kellett, mivel a bordákon már voltak repedések, illetve a másik felén is a szíjnak már hát így foszlott le az anyaga foszlott a szíjnak. Nem volt egy katasztrofális állapotban, tehát nem úgy kell ezt elképzelni, hogy olyan rossz állapotban volt, hogy a bordákból már hiányzott, stb. Csak egy-két helyen már be volt repedezve, ezért inkább úgy gondoltam, hogy ezt lecserélem. Ugye ezt levenni úgy lehet a legkönnyebben, még lefele könnyebb ugye levenni, de ha van a feszítőkerék, a szívfeszítő görgőnek a feszítő része, oda bele lehet tenni egy, hát nem is tudom, most is hirtelen 19-es kulccsal, azt meg lehet fogni krovával, és akkor azzal vissza lehet nyomni ezt a feszítőpatront, annyit visszalazul a szíj, hogy könnyedén le lehet húzni az ott lévő vezető görgőről, vagy valamelyik tárcsáról, mindegy, tehát amelyik ott kézre esik, arról le lehet húzni, és le lehet venni a szíjat. Vagyis hát ekkor még csak kerekekről, mert a földtengely szíjtárcsáról, mint mondtam, az előbb le kell venni azt a burkolattartó elemet, ahhoz, hogy teljesen le lehessen venni ezt a bordás szíjat. Ha levettük a szíjat, hozzáférünk az összes kerékhez, szívvezető görgőhöz, illetve szíjtárcsához. Nálam az egyik szívvezető görgő volt csapágyos, legalábbis hangot adott, olyan hangja volt, hogy
amiből arra lehet következtetni, hogy csapágyas, illetve ugye a vízpumpának a szíjtárcsája szintén olyan hangot adott, hogy csapágyas, tehát hogy csereérett a dolog. Én először azt a csapágyas vezetőgörgőt cseréltem le, még jó, hogy nem állunk meg. Szóval én először ezt a vezetőgörgőt cseréltem le. Nem egy nagy kunst, fogja egy darab csavar, Torixos, azt hiszem, sőt szinte biztos. Azzal le lehet tekerni, remekül, ki lehet lazítani, kivenni, a csavar maradhat is, mivel nem kell túlzottan nagy erővel meghúzni, és akkor azzal a régi csavarjával az új mehet fel a réginek a helyére. Az összes vezetőgörgő közül mindegyik egyforma, tehát így a rendelésnél sem nagyon lehet ezt elszúrni. De miután fölkerült ez a vezetőgörgő, jöhetett a nagyobb falat, maga a vízpumpának a cseréje. Hát ennél az autónál, az OM650, vagyis nem az autónál, ennél a motortípusnál, ennél az OM651-es motortípusnál a vízpumpa az két részből áll, tehát le lehet szedni úgy is, hogy a csőcsatlakozásokkal, illetve mindennel együtt, komplettan, illetve le lehet úgy is szedni, hogy csak az a rész, ami a pumpa része, tehát a lapát, illetve a szíjtárcsa. Ezt másfajta csavarok fogják, ugye a nagy részt azt Torixos csavarok fogják, hozzá van csavarozva a blokkhoz, a szíjtárcsás, lapátos részt pedig, mikor megpróbáltam levenni, akkor szembesültem én is vele. Azt hittem, hogy szimplán csak Torx csavarhúzó kell majd hozzá, vagy Torx fejek, de hát ez nem igaz, mert süllyesztett fejű Torx csavarhúzó kell hozzá. Ezt nagy nehezen sikerült szereznem, és úgy tudtam kitekerni ezeket a csavarokat. Hát nyomatékról nem nagyon beszélhetünk a csavarok esetében, hogy azzal lettek volna meghúzva, hiszen nagyon könnyen kijöttek. Ettől függetlenül, tehát nem azt jelenti, hogy nem volt rendesen meghúzva, mert szivárgást azt nem lehetett tapasztalni a vízpumpa kapcsán. És akkor ezeket kitekertem, majd onnantól le lehetett venni a vízpumpát. Nyilván, mint mondtam, folyt ki valamennyi hűtővíz, vagy hűtőfolyadék, és mehetett is fel az új. Illetve még a csavarok meglazítása, illetve kivétele előtt, vagy után van egy vákuumcső itt a vízpumpán, azt szintén le kellett venni ahhoz, hogy teljes mértékben ki lehessen szerelni ezt a pumparészt. Utána pedig mehetett vissza az új a helyére. Hát ugye az összeszerelés az szokásos terminológia szerint fordított sorrendben történik, tehát visszamegy a pumpa, ugye vákuumcső is vissza, csavarok is vissza, hogy mennyi nyomatékkal kell meghúzni, fogalmam sincs, én igazából csuklóból amennyire bírtam, annyira húztam, nem igyekeztem nem túlhúzni a csavarokat, hiszen egyrésztről, tehát maga a gyári egy pumpa elem egyébként, amin én nagyon csodálkoztam, az az, hogy műanyagból van készítve. Tehát ezen meglepődtem teljesen. A cseredarab pedig, amit rendeltünk, az pedig fém. Hát én jobban bízom a fémben, maradjunk annyiban, mint a műanyagban. Biztos vagyok benne, hogy tudnak olyan műanyagokat gyártani, amelyek strapabíróak, kibírják ezt a fajta terhelést, de én inkább biztos a fémet szeretem jobban. Szóval visszakerült ugye az új pumpa,
ugye a görgő már a helyén volt, és mehetett vissza így a szíj is. Hát ugye a szíjat azt célszerű úgy visszatenni, vagyis hát mikor levesszük, akkor nem vagyunk benne teljes mértékben biztosak, hogy áll, vagy hogy meg tudjuk ezt jegyezni, lefényképezni nyilván, de az interneten természetesen lehet találni fényképet ezzel kapcsolatban, és ugye visszafűzzük szépen a szíjat a tárcsákra, és ott meghagyni, vagy hát egyik helyen, ahol könnyen hozzáférünk, ott kihagyni az egyik tárcsát vagy vezetőgörgőt, és használ, vagy ugyanúgy a spanolót elmozdítva lazul meg annyira a szíj, hogy vissza lehet tenni helyére viszonylag könnyen. És amint ez visszakerült, ugye mehetnek vissza a burkolatok is, vagyis rosszul mondom, mert a burkolat tartó elemet azt ugye vissza kellett itt ebben az esetben helyezni, visszacsavarozni úgy, hogy már fönt volt a szíj, és ezt követően mehet vissza mindkét motorburkolat, majd vissza kell pótolni a hiányzó hűtőfolyadékot. Ugye ezt az ember a kiegyenlítő tartályban felönti kellő szintig, a motort el kell indítani, várni, hogy járjon. Ugye ennek vákumos rendszere van, nem igazán vagyok szakértője, hogy működik. Talán vákummal tudja szabályozni azt, hogy mennyire, meg hol kering a víz, vagyis a hűtőfolyadék a motorban, hogy segítse a gyorsabb melegedését, és tehát hagyni kell járni a motort, megmelegedjen, mire megmelegszik egy olyan 60 fok körül, akkor már azért lehet fordulatot is adni neki, akkor már van a motornak azért kenése, és a fordulat hatására tehát elégteleníti magát a rendszer végül is, és akkor ami továbbiakban is még hiányzik hűtőfolyadék, csökken a szintje, azt vissza lehet pótolni, vagy vissza kell pótolni még. És igazából hát nem egy ördöngős műveletről van szó, ennyi is lenne maga a sztori része. Ha bárkinek bármilyen kérdése van, vagy tapasztalata így az alkatrészek vagy a csere kapcsán, nyugodtan ossza meg kommentben. Ha tetszett, vagy segítségedre volt, akkor nyugodtan nyomj egy lájkot. És hát következő részben, körülbelül egy hónap múlva ismételten találkozunk. Köszönöm szépen mindenkinek a megtekintést, szép hétvégét, sziasztok!